Hello, sziasztok, én Kristóf vagyok. Ebben a videóban bemutatom nektek, hogy hogyan rakjatok be addonos autót a 5M szerveretekre. Tartsatok velem! Rendben. Hát elég sokan írtatok már rám, hogy jó lenne egy ilyen videót csinálni, már egészen az első videóm óta, szóval úgy gondoltam, hogy akkor miért is nem, eljött ennek is az ideje, remélem nem késem el nagyon vele, én úgy gondolom, hogy nem, és hát akkor kezdjünk is bele. Először is le kéne töltenünk egy bizonyos RPF-fájlt, amit majd tartalmazza az autónak az adatait, amit majd be kell raknunk a 5M szerverünkre. Egy ilyen autót úgy tudunk letölteni, hogy a GTA 5 mods oldalra felmegyünk, ennek a linkjét majd beteszem nektek a leírásba, és itt egy csomó modot találunk, és itt vannak nekünk a járművek, amik nekünk ugye kellenek. Ezek közül tudunk nagyon fajn járműveket kiválasztani, ugye tudunk autót is, motort is, hát ilyen repülőket is, ahogy látom, mindent. Nos, akkor nekünk most ki kéne választani egyet. Mivel mi addonos autót akarunk berakni, és nem a ilyen replace, meg ezek, ezért egy olyat kell keresnünk, amiben ott lesz, hogy addon. Tehát a replace csak egy, hát a replace-es autót még nagyon nem tettem be, de azt úgy tudom, hogy ez csak a autónak a, egy bizonyos GT 5-ös autónak a kinézetét változtatja meg. Hát akkor, nem tudom, válasszunk egy autót, én most beírom ide, hogy addon, így egyszerűség kedvéért, addon. Rendben, és akkor itt válasszunk egyet, hát nekem szerintem ez az első jó is lesz. 1 millió letöltötték, 3000-en lájkolták, ez a Nissan GT-R 2017-es, most igazából olyan mindegy, hogy mit töltök le. Itt csak ugye az számít, hogy működjön. Jó, rendben, itt hogyha ugye itt vagyunk, akkor itt látunk, hát bezárjuk most itt a hirdetéseket, látunk itt egy olyat, hogy letöltés, meg itt látunk még róla képeket, hogy megbizonyosodjunk arról, hogy tetszik ez az autó, amit kívánunk letölteni, és akkor itt le is tudjuk tölteni, de rányunk, hogy letöltés, és akkor ide is adta nekünk ezt a zip fájlt, amit meg lehet nyitni, ezt áthúzom nektek másik monitorra. Itt találunk 3 darab fájlt, benne van ez a templét, megnyithatjuk, megnézhetjük, de ez igazából nagyon sok mindenben most nem kell nekünk, hanem itt van ez a DLC RPF fájl. Én most bezárom ezt a Google Chrome-ot, és ezt a dlc.rpf fájlt, ezt kihúzom ide az asztalomra, így. Itt van az RPF fájlunk. Most szükségünk van egy bizonyos programra, amit OpenIV-nak hívnak, ennek a letöltési linkjét megtaláljátok a leírásba, most ezt nem fogom a videóba letölteni, ugyanis nem egy bonyolult a letöltése. Miután telepítettétek, akkor fontos, hogy kiválasszátok a GTA 5-nek a mappáját, tehát hogy hova van telepítve a játék, illetve most én itt el is indítom, ugye ilyenkor betesz minket ide, és ha rányunk, hogy Windows, akkor ugye itt ki kell választani. Viszont van, akinek kiír egy ilyen access to work with this folder, tehát egy ilyen errort, mivel nincsen ugye joga megnyitni ezt a mappát, magyarán mondva, ezért ugye nekünk tőlünk azt kéri, hogy adminisztrátorba futtassuk, érdemes egyébként mindig abba, ugye rendszergazdaként, ugyanis akkor így működni fog, most ti lehet kaptatok egy kicsit fekete képernyőt, na de itt is van újra ez az OpenIV. Jó, akkor itt ugye kiválasszuk, hogy a GTA 5 kell nekünk, tehát Windows, mert ugye nekem Windowsom van, nem 360-on meg PS-eken, Windows, és akkor már indul is, remek, megvárjuk, még szépen betölt, be is töltött. Itt ugye, mivel kiválasztottuk a GTA 5-nek a mappáját, ezért ide egyből be is dob. Most lehet úgy is csinálni, hogy hozunk létre ide egy új mappát, mondjuk mods néven, amibe behúzzuk ezeket az RPF fájlokat, de hogyha nem szeretnénk ezt csinálni, akkor úgy is meg tudjuk nyitni ezt az RPF fájlt, hogy ugye nem innen a mods mappánkból, hogy file, open archivum, és akkor itt kiválasztom az asztalt, itt most nekem feldob minden, de nekem ugye itt van egy dlc.rpf. Jó, innentől megtalálunk mindent, ami kell, a datában itt vannak a metafájlok, valamint itt van a vehicle mods is, ez a másik RPF, illetve itt is a databa langba, itt a többi RPF fájl,
valamint itt van a weakless.rpf, ami még kell nekünk. Jó, erről majd egy kicsit később, már is beszélünk erről is, viszont most nyissuk meg a FiveM szerverünknek a mappáját. Miután megkeressük, ugye belokáljuk a meghajtónkon, akkor menjünk be a szerver adatába, nyissuk meg a resources mappát, majd hozzunk létre ide egy új mappát. Ezt az új mappát bármilyen néven elnevezhetjük, ez nem fog befolyásolni semmit, csupán annyit, hogy milyen néven fogjuk elindítani ezt a resource-t. Jó. Ennek a neve legyen mondjuk az, hogy car, mint ugye angolul autó, és akkor ezt nyissuk is meg. Itt létre kell hoznunk egy stream foldert, valamint egy mappát, ugye, valamint egy resource.lua-t. Mappa, stream, valamint szöveges dokumentum, alsónal resource.lua, és ezt a txt-t innen kitöröljük. Hoppá, hát ez most nem sikerült. Resource.lua, így. Remek. Tehát van egy stream mappánk, meg a resource.lua forrásfájlunk. Rendben. Nyissuk meg megint az OpenIV-t, menjünk be a datába, és itt az összes metafájt, ezt másoljuk ki. Majd húzzuk be ide a car mappánkba, így. Rendben. Most menjünk be a stream mappába, menjünk vissza az OpenIV-ba, menjünk vissza egyet, nyissuk meg az x64-et, majd a vehicles.rpf-t, és ezt a JTD-t, illetve a két JTF fájlt pedig húzzuk be ide. Így. A JTD-t valami nem húzta be, úgyhogy gyorsan azt is még behúzzuk így. Remek. Hogyha ezzel megvagyunk, nyissuk meg a resource.lua-t. Megvárjuk, még megnyílik a Visual Studio kódunk. Remek. Jó, és kezdjük is rögtön a Resource Manifest version-nel. Mivel meg fogjátok ezt találni majd a leírásból, hogy mit kell beírni, ezért most én ezt innen szimplán kimásolom a szöveges dokumentumomból, és be is illesztem ide. Ezt majd ugye megtaláljátok a leírásban. Rendben. Ezután nyissuk meg vissza a mappánkat, nézzük, hogy milyen metafájlunk van. Van a carcalls, a car... igen, ez. Most ezt nem tudom kiolvasni. DLC text, handling.meta, illetve vehicles.meta. Beszéljünk először is a handling.meta-val, ugye itt tudjuk majd handlingelni az autót, valamint itt van a lehívó kódja, hát ami nekünk most a GTR lesz. Ezt, hogyha át akarjuk írni, akkor nem csak itt kell, most ezt nem fogom nektek bemutatni, ez kicsit bonyolult a folyamat, meg lehet csinálni, de most ezt nem fogom bemutatni, tehát GTR lesz majd az autónak a lehívója, lehívó kódja. Viszont most innen menjünk ki, ez nekünk nem kell, hanem ide a resource.lua-ba jöjjünk vissza. Jó, üssünk kettő Entert, és akkor írjuk be azt, hogy Files, kapcsolzárójel, megint üssünk egy Entert, és akkor ide jön az idézőjelbe azok a fájlok, amik pont metára végződnek, tehát az a típusuk. Nekünk van a carcalls, illetve a többi négy. Most ezt úgy tudjuk megcsinálni könnyen, hogy innen kimásoljuk mindegyiknek szépen a nevét, és ide beillesztgetjük. Mindegyik után egy vesszőt üssünk, így, majd aztán következőhöz is, és ezt így tovább csináljuk. Rendben, miután ezzel megvagyunk, akkor bizonyosodjunk meg arról, hogy mindegyik után egy vesszőt ütöttünk, majd nyomjunk Entert. Ugye mindegyiknek itt kell lenni utána, hogy pont meta, mert ugye ezt így kéri, és akkor a következő lépésünk, hogy még létrehozzunk minden datafájlt. Datafájl, alsónal, illetve data alsónal fájl, így, és akkor handling fájl, így, és akkor ide pedig nyomunk még egy space-t, idézőjel, és akkor közé pedig beírjuk azt, hogy handling. Meta. És akkor mindegyikkel most meg kell csinálni ezt, majd mindjárt látjátok, hogy hogyan is fog ez egész kinézni utána. Rendben, hogyha ezzel meg vagyunk, akkor itt is ugye bizonyosodjunk meg arról, hogy mindent jól írtunk, és mivel ugye én tudom, hogy jól, ezért Ctrl-S-sel vagy Filesave-vel el is tudjuk ezt menteni. Rendben, zárjuk be ezt a Visual Studio kódot, majd másoljuk ki a mappánknak a nevét, és ezután menjünk be a server.cfg-be.
így. Rendben. Most ugye el kell indítanunk ezt a scriptet, ezt a resource-ot. Szóval én már is itt ütök 2 Enter-t, majd beírom, hogy Start, illetve Ctrl-V. És akkor itt van Start Card, de ugyanezt most be tudtam volna én is gépelni. Nem baj. Ctrl-S-t ezt ugye el is tudjuk menteni. Majd ezután zárjuk be, és futtassuk a szerverünket. Na, miután fel is léptünk a szerverünkre, látjuk, hogy a konzolba el is indult ez a kárfájlunk. Most én átléptem egy másik szerverre, ugyanide átmásoltam ezt a mappát, ugyanis ugye kell egy admin menü, amin keresztül le tudjuk majd hívni az autókat. Nos, ki is jövök ide akkor az útra. És akkor per car, GTR. És akkor meg is kaptuk a GTR-ünket. Nagyon szép autó. Hangjával meg vagyunk elégedve. Van dudája. Teljesen jól van handlingelve, én szerintem. És akkor tudunk vele menni. Megnézhetjük a kollizsönjét is, hogy hogyan működik. Látszik, hogy sérül egy picit az autó, ugye? Miután kiviszünk valamit, itt mondjuk egy jobb oldalán jobban lehet látni. Meg hátulján is, tehát magyarán mondva ez egy hibátlan autó, néha egy kis lag ugye sosem árt. Úgyhogy igazából én úgy gondolom, hogy a videóba amit kellett be is tudtam mutatni. És akkor szerintem félre is állok valahova, egy nyugisabb helyre, ahol pedig el is tudok köszönni. Nos, srácok, én meg szeretném mindenkinek köszönni a figyelmet. Remélem, hogy tudtam a videóval segíteni, illetve hasznosnak találtátok. Még itt a konzolt mutatom még egyszer közben, hogy látja, hogy működik. Még egyszer remélem, hogy mindenkinek tudtam segíteni. Hogyha ez így volt, akkor ezt jelezzétek nekem egy lájkkal. Hogyha tetszik a csatornám, akkor iratkozzatok fel. Valamint a Discord szerverem meghívóját megtaláljátok a leírásban, ahol be tudtok lépni. Úgyhogy még egyszer mindenkinek köszönöm szépen a figyelmet, további szép napot nektek, sziasztok!